Akik szavaztak tegnap az Európai Parlament állampolgári jogokkal, illetve bel- és igazságügyi kérdésekkel foglalkozó szakbizottságában a Tavares jelentésről. Balázs Péterrel beszéljük meg a részleteket. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Még a híradó előtt ott hagytuk abba Lánci Tamás és Filippov Gábor elemzőkkel, hogy vajon minek tulajdonítható, hogy a néppárti képviselők sem egyöntetően szavaztak. Lánci Tamás azt mondta, hogy feltehetően csak tartózkodott néhány képviselő, tehát nem szavazták meg a néppártiak a jelentést, és ennek sem kell nagyobb jelentőséget tulajdonítani, ez nem azt jelenti, hogy a néppártban elfogyott volna kellő bizalom a Fidesz-szel szemben, pusztán azt, hogy itt egy nehezen átlátható, zavaros ügyről van szó, ami egy apró államot érint, amivel nem akarnak különösebben foglalkozni, és vannak képviselők, akiket ez nem érdekel annyira, hogy állást foglaljanak az ügyben. Nézd, ez egy 60 tagú bizottság. Ketten hiányoztak a tegnapi szavazáson. A néppártiak vannak 23-an, és 31-en szavazták meg a jelentést. Hát ebből aztán lehet találgatni. Ebből az következik, hogy néppártiak nem csak tartózkodtak, de meg is szavazták. Pontosan, mert három mindenképpen hiányzik. Egyénien szavaznak. Különösen a bizottsági szinten az Európai Parlamentben nincs az a frakciófegyelem, mint a nemzeti parlamentek többségében, hogy valaki mutogatja, hogy igen, nem, és az egész csapata szerint nyomja a gombot. Itt mindenkinek a lelkiismeretére van bízva, azt szokták kiszámolni nagyjából, hogy 60-70%-os az úgynevezett frakciófegyelem, tehát az előre kitervelt vonalat nagyjából ennyire követik. Ugyanerre lehet számítani egyébként a plenáris ülésen, tehát az is eltérhet a frakcióktól. És hát azért tegyünk hozzá egy butácska magyar előítéletet, ez a ballib. Ezt azért, mert Magyarországon volt szocialista, szabaddemokrata koalíció, attól még Európában a liberálisok nem kormányoznak feltétlenül együtt, és nem is cselekszenek együtt a baloldaliakkal. Például Németországban hagyományosan a liberálisok a konzervatívokkal együtt kormányoznak, mint ahogy most is, jelenleg is. Tehát az FDP az uniópártokkal, a CDU-CSU-val kormányoz együtt. Tehát fölösleges ilyeneket spekulálni, hogy mindenki ellenünk van, mindenki összefog. Nem, itt a képviselők eldöntik, és hát azért egy politikai elemzés szerint, ha a többség a néppárthoz tartozik az egész parlamentben, és úgy ebben a bizottságban is, akkor az elgondolkodtató, hogy vajon miért nem sikerült mellé állítani például olyan hagyományos szövetségeseket, mint a liberálisokat vagy másokat. Itt látszik, hogy ez fordítva igaz, működik még bizonyos pártszimpátia a konzervatívok részéről a Fidesz irányában, de ez fogyóban van. És mire számíthatunk mindennek alapján a plenáris ülésen, hiszen igazán annak van a legnagyobb tétje, hogy ott megszavazzák-e a jelentést? Most még egyszer megnyílik a lehetőség módosítások beterjesztésére, és aztán a plenáris ülés az a politikai viták fóruma. A bizottság az inkább a technikai módosításoknak a szintere. Ugyanezekkel a módosításokkal lehet majd ismét próbálkozni. Persze, a plenáris lehet. Előtt? Nyugodtan lehet. Elképzelhet, hogy lesz olyan módosító, ami most nem ment át, és majd ott átmegy? Ad abszurdum, még az is elképzelhető, nem túl valószínű, de elképzelhető. Most 501 módosítás volt, ugye ilyenkor úgy néz ki egy ilyen bizottsági ülés, mint a géppuska ropogás, hogy mondják a módosítók számait, és arra emelgetik a kezüket a képviselők, akik szavazásra jogosultak, mert mögöttük ül egy elég nagy csapat megfigyelő, aki nem vesz részt a szavazásban, de ott van és hallgatja. Nos, én arra számítok egyébként, hogy a plenáris ülésen ott nagy politikai állásfoglalások hangzanak majd el, alapvetően arról, ahova a jelentés is konkludál, nevezetesen, hogy a belépés után is be kell tartani az unió közös normáit. Mire számít a néppárti frakciótól a plenáris ülésen? Hasonló jelenségekre, mint amit most a szakbizottságban láttunk? Tehát, hogy lesznek, akik még támogatják is a jelentést, akár lesznek, akik csak egyszerűen nem szavaznak? Vagy ott már sokkal valószínűbb egyfajta politikai kiállás a pártcsaládba tartozó tagpárt mellett? Nehéz helyzetben vannak most a néppártiak. Tudnélik, két malomkő között örlődnek, az egyik a pártszimpátia, ami hagyományosan működik az európai szinten is.
A másik pedig az értékek védelme. Na most egy német CDU nemigen engedheti meg magának, hogy egy-két hónappal a hazai választás előtt ne foglaljon állást bizonyos alapvető követelmények tekintetében. Én azt hiszem, hogy ezt részben otthon fogják eldönteni, tehát azért mindenki majd hazafelé is tekint egy kicsit, és hát előtte majd tanácskoznak, és egy irányt kijelölnek. Nagyon sok az informális beszélgetés az európai intézményekben, tehát egy része zajlik benne a teremben, más része az előcsarnokban és a kávézókban. Így van az Európai Parlamentben is, valószínűleg majd egyeztetnek, és hát ahogy elmondtuk, elég nagy egyéni szabadság van, tehát ki a tükörbe néz, és a saját lelkiismerete szerint majd eldönti, hogy hova szavazzon. Ezekben az informális beszélgetésekben, illetve az egyéni szabadság, egyéni gondolataiban mekkora szerepe lehet annak a botránynak, amit itt a magyar politikai jobboldal, a Magyar Nemzet cikkén keresztül kezdett el fújni Vivien Reding körül, hogy ő a Bilderberg csoport szupertitkos találkozóján negyed órában fejtette ki, hogy hogyan esküszik össze Bajnai Gordonnal és a nemzetközi médiával a magyar választások legitimitásának megtakadására. Nézd, hát ugye újságíró szemmel nyilván ez úgy fest, hogy van egy nagyon erős száfolat. Akiről szó van, az Kerek Perec nyilvánosság előtt kijelentette, hogy ez hazugság, és nincs egy azonosítható forrás, mert az nem forrás, ami ott elhangzott, hogy egy olasz részvevő mondta állítólag valakinek, és egy újság, amely nem a megbízhatóságáról híres, ezt publikálja. Nos, ez így nem bizonyíték, és hát az egész dolog borzasztóan szánalmas, mert egy olyan kimódolt híranyag, amiben a Bilderberg csoport, a nemzetközi baloldal, az amerikai pénz és a magyar választások össze vannak madzagolva, és ebből készül fiatalkorú fogyasztók részére egy rendkívül naív kis csomagocska. Jó, hát nyilván az internet tele van egyébként olyan összeesküvés elméleteket propagáló oldalakkal, ahol egy ilyen elmélet nagyon szépen elférne. Ennek azért van jelentősége, mert hogy a kormánypártok azonnal rárepültek és közleményeket adtak ki, és felszólították Vivien Redinget a politikából való visszavonulásra ennek a történetnek az alapján. Itt tegnap ebben a stúdióban a KDNP illetékes képviselője elmondta, hogy számukra a Magyar Nemzet az a hiteles forrás, akinek ilyen ügyekben hisznek. És azért kérdeztem mindezt összefüggésben ezzel a bizonyos plenáris az Európai Parlament plenáris ülésének szavazásával, mert Vivien Reding néppárti. És nem tudom, hogy ezt a szimpátiát, ami van vagy nincs a Fidesz-szel szemben, mennyiben befolyásolja, hogy egy ilyen botrányba próbálják belekeverni. Én elég meggondolatlan dolognak tartom, hogy egy ilyen fontos pozícióban lévő néppárti politikust ennyire frontálisan támadnak, nem most először. A másik, hogyha valami kétség fölmerül, vagy bizonyítékot akarna szerezni a sajtó, igaz, hogy ez a bizonyos Bilderberg csoport úgy működik, mint nagyon sok más tanácskozás, hogy részleteket nem adunk ki, az egésznek a végső konklúzió az érdekes. Na most ott részt vett még egy csomó néppárti politikus. Tehát körbe lehetne menni, ugye egy jó újságíró ilyenkor megpróbál másokat megkérdezni, nem arról, hogy tessék mondani, mit mondott ott a Madame Reding, hanem arról, hogy mi a véleménye a magyar választásokról, mit gondol, és fölteszi a kérdéseket, amiket kitűnően föl tudnak tenni. És akkor meg lehetne kérdezni, hogy mi most az álláspont Magyarországgal kapcsolatban. De egy ilyen gyártott hír, hát ez a szovjet idők legalacsonyabb színvonalára emlékeztet. Jó, hát akkor majd meglátjuk a plenáris szavazásnál, hogy megsértődik-e ezen a néppárt több képviselője is. De beszéljünk még egy kicsit azokról a módosítókról, amelyeket már elfogadtak a szakbizottságban. Ezeket leginkább kompromisszumos javaslatok formájában fogadták el. A Fidesz képviselők által beterjesztett módosítók többségét elutasította a szakbizottság. Mégis azért puhult, enyült valamelyest ez a jelentés. Mely lényeges pontokon? Nos, ugye mintegy 40 olyan közös módosító fogadtak el, amivel néppárt is benne volt, és a többi párt is benne volt. Tehát ez is mutatja, hogy azért formálódik egy viszonylag egységes álláspont. Főleg abba az irányba mozog a módosítás is, meg az ítélet Magyarországról, hogy jó, hogy másutt is van például kardinális törvény, na de nem ennyi.
és nem ilyen súlyú kérdéseket szabályoznak. Másutt is megjelenik az alkotmányban olykor-olykor egy-két részletkérdés, na de nem ennyi, és nem ilyen hosszú távra. Tehát ezek a kérdések aztán nagyon sokszor visszaköszön, hogy jó-jó, ezt kell szabályozni, de nem azon a szinten, nem arra a távra. Ebbe az irányba formálódott az egész. Én egy picit óvatos vagyok, ugye, mert nagyon sokat szavaztak meg, és ilyenkor az ember általában megvárja az úgynevezett konszolidált változatot, ahol beillesztik a szövegbe, és akkor látjuk meg véglegesen, híradásokból tudjuk, hogy néhány tekintetben enyhültek az ítéletek, de azért hozzátették kommentátorok azt is, hogy volt, ahol viszont élesebbé váltak. Például azon a ponton, hogy belekerült a jelentésbe, hogy a magyar kormány kérje fel a Velencei Bizottságot és az EBSZ-t, hogy azok vizsgálják meg az új magyar választási szabályokat, és küldjenek választási megfigyelőket Magyarországra. Ez miért fontos? Ez a választás az igazi próbája most a többpárti demokráciának, és hogyha valakinek nincs félnivalója, akkor azt mondja, hogy kérem, tessék, jöjjenek és nézzék. Na de ez bevett dolog egy uniós tagállamban, hogy az EBSZ választási megfigyelőket küld? Sajnos nem. Tehát ez általában ilyen ébredő demokráciáknak szól, újonnan kialakuló államoknak. Az, hogy Magyarországon ez fölvetődött, azt gondolom, hogy ezt a jelenlegi parlamenti többség maga hívta elő azzal, hogy elég erőszakosan, és hát élve olykor visszaélve a parlamenti kép harmad erejével, megváltoztatta a választási törvényt, egy csomó előfeltétel. Tehát gyanúk merülhetnek föl a tekintetben, hogy vajon a startvonal egyenese, vajon mindenkinek azonosak kell az esélyei, a médiához való hozzáférés, a pártfinanszírozás és a többi alapvető feltétel tekintetében. Már most, hogyha az a kormányzat válasza, hogy nincs rejtegetni valónk, akkor kérem, tessék ide engedni, még mindig jobb, együtt azzal a szégyenfolttal, ugye, hogy egy fejlett demokráciát nem szoktak ellenőrizni, de a nyitottság jobb megoldás, mint az elzárkózás. Nagyon kevés az időnk, de még egy érdekes közjáték történt tegnap ezen a szavazáson, amiről talán néhány szót érdemes ejteni. Morvai Krisztina keltett egy kisebb fajta botrányt azzal, hogy felszólalt és megkérdőjelezte az egész szavazást, meg azt, hogy az utolsó pillanatban még módosítókat terjesztettek be, majd felemelt egy papírt, amit végig tartott, amire az volt írva, hogy az EU az egy diktatúra. Ezért rendre is utasította a levezető elnök, az egészből lett egy csúnya veszekedés, a végén a liberális párt pedig ki is adott egy közleményt, hogy már megint milyen csúnyán viselkedik ez a fideszes képviselő. Amiért persze elnézést kellett kérniük, mert hogy Morvai Krisztina nem a Fidesz, hanem történetesen a Jobbik képviselője. Nézze, ő nem tagja ennek a bizottságnak, itt három fideszes tagja van, és egy MSZP-s tagja magyar részről ennek a bizottságnak. Kit minősít, hogy őt most már nem először fideszesnek nézik? Tulajdonképpen a Fidesz minősíti. Tudnék, másból nem tudtak ítélni, mint hogy ugyanazt mondja. Tehát szinte szóról szóra ugyanazt mondta, ő bekiabált. Ő nem szólalt fel, mert nem kaphatott szót. Ő bekiabált, és előrántotta a magával hozott transzparenst, amiben az Európai Unió diktátorsággal vádolta, és utána ugyanezeket hallottuk a Fidesz európai parlamenti és magyar kormányzati képviselőitől, és jön vissza megint körbe-körbe ugyanaz, hogy teli van tévedéssel, mert nem is tudják, hogy mi történik Magyarországgal, amiről beszéltünk, ez a balliberális összeesküvés, és végül ilyenkor beleszokták keverni azt is, hogy ez egész nem fontos, tehát nincs is jelentősége. Nem is tudnak semmit tenni, mi úgyis azt csinálunk, amit akarunk. Körülbelül ez. Na most látszik, hogy a Fidesz vonalvezetése a teljes pártválasztékból Magyarországon a Jobbikhoz áll ebben a kérdésben a legközelebb. Tehát az Európai Unió elutasítása, olyan megjegyzések, ami a napokban elhangzott, ennek még a visszhangja nem jött vissza, de az, hogy a kommunista beszédnél egy rosszabb van az Európai Uniós beszéd, hát ezt én még értelmezni se tudom. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést!